Sziasztok! A következő trükkre 8 szabadon választott kártyára van szükségünk. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó. Erre a trükkre a néző segítségre lesz szükségünk, de mivel nincs néző, magamat fogom segíteni. Mondjuk a nézőnek, hogy húzzon ki kártyát. Mondjuk kihozza ezt a kártyát. Én nem tudom, hogy melyik. Jó. És akkor ide elrakjuk. Akkor veszek 3-at, alulra rakom. Veszek 4-et, megfordítom. És akkor most mondom a nézőnek, hogyha látja a kártyát, nem mondjon semmit. Jó. 1, 2, 3, 4, 8. Ide rakom. Így emelek 3-at. Így. Ide rakom rá. Mondjuk valamit, mit rakjak le. Elrakom ezt a játékot, és akkor rakom így, hogy látszik ennek. Így. És akkor veszek így, ide becsúsztatom. Jó. És akkor látjátok, hogy itt csak 3 kártya van. És itt mi van? Vajon hol lehet az a kártya? Itt van a nézőkártyája. Ez volt, hogyha nem csalódok. Jó, ez a trükk úgy működik, hogy van a 8 kártya. Nézzétek, mondjuk, hogy húzom ki akár melyik kártyát, mondjuk kihúz a 4 rombuszt. Ja. És akkor a bal kezembe tartok 4 kártyát, és a jobb kezembe csak 3-at. És akkor azt a nézőkártyát berakjuk ide a 3 kártyának a tetejére. És akkor itt így felrakjuk, és akkor a nézőkártya a legfelül van. Veszünk 3-at, alulra rakjuk, veszünk 4-et, megfordítjuk. Remélem érthető, ahogy magyarázok. És akkor mondjuk így a nézőnek, hogyha látja a kártyát, nem mondjon semmit. 2, itt van a nézőkártyája. Így. És itt tartok egy kicsi rést, és amikor jövök, hogy rakjam át a másik kártyát, a középső ujjammal visszaveszem a nézőkártyáját. És itt van a nézőkártyája. És akkor itt csak 3 kártya marad. Akkor veszek így 3-at, és alulra rakom. És akkor akármit ráraksz, mondjuk a pixet, vagy akármit ráraksz, így megfogod, visszarakod, vagy így innen csettintesz, és így, vagy kétszer rácsapsz, vagy akármi. És akkor látja a néző, hogy itt csak 3 kártya van, és itt van a nézőkártyája. Na jó. Még egyszer mutatom ott a réssel, hogy is kell. Na szóval veszünk 2-t, itt van a nézőkártyája. Itt tartod a rést, és amikor jössz így, hogy rakjál át a másik kártyát, középső ujjaddal visszaveszed a nézőkártyáját. És akkor itt emelsz 3-at, így, rárakod így a kezed, és így csinálsz. És akkor csak 3, és itt van a 4. Ennyi volt a trükk. Ha tetszett, lájkoljatok. Még vissza fogok jönni sok trükkel. Sziasztok!